Sziasztok! A Hollóhát a Hugrabug mellett a második olyan ház, ami egy kicsit háttérbe szorul a Griffendél és a Mardakár mögött. Annyi savazás talán nem éri, mint a Hugrabugot, ettől függetlenül én úgy hiszem, hogy ez a ház sem kapja meg a kellő figyelmet, így ma a Hollóhátról fogok beszélni, nézzük is! Valamikor. Több mint 1000 éve. 4 mágus megalapította a világ legnagyszerűbb varázsiskoláját. Griffendél Godric, Hugrabug Helga, Hollóháti Hedvig, Mardakár Malazár. 4 mágus. 4 ház. Hollóháti Hedvig, a ház alapítója, egy nagy valószínűséggel skót boszorkány volt, aki a 900-as években születhetett. Ezt ugye onnan tudjuk, hogy Binns professzor elmondása szerint a Roxfortot több mint 1000 évvel 1992 előtt alapították, ami azt jelenti, hogy talán valamikor a 900-as években, de persze az is lehet, hogy korábban. Hollóháti a képein egy magas, sápadt nőként van ábrázolva, hosszú fekete hajjal és sötét szemekkel. Úgy tartják, hogy egy rendkívül szép nő volt, ám ezzel együtt szigorú és kissé megfélemlítő megjelenéssel rendelkezett. Legfontosabb vonásai az intelligencia és kreativitás, és mint ahogy megszokhattuk, házadiákjai is ezzel a tulajdonságokkal rendelkeztek. Az ő és lánya történetéből az derül ki, hogy egy büszke és megértő nőről beszélünk. És hogy mi is történt vele és lányával? Azonnal elmondom. Hollóháti Hedvig, Griffendél Godric, Mardakár Malazár és Hugrabug Helga eltervezték, hogy megépítik a Roxforti kastélyt, amelyben majd a Roxfort boszorkány és varázslóképző szakiskola fog működni. Ennek megvalósítása után Hollóháti lett a róla elnevezett Hollóhát ház vezetője. J.K. Rowling oldaláról megtudhattuk, hogy a varázsvilágban van egy teória, mely szerint Hollóháti találta ki a kastély nevét és helyét. A kastély neve angolul ugyebár Hogwarts lett, mivel Hollóhátit álmában egy varacskos disznó, angolul Warty Hag vezette a kastély jelenlegi helyszínére. De persze, ez csak egy teória. Elméletileg nagy szerepe volt a Roxforti kastély rejtélyes, állandóan változó alaprajzának elkészítésében is, ám ennek az infónak nincs biztos forrása, úgyhogy kezeljétek fenntartásokkal. Ahogy a többi alapító, Hollóháti is ellenezte Mardakár mugli születésűekkel kapcsolatos felvetését, de erről a Mardakárról szóló videómban többet megtudhattok. Amint mondottam, Hollóháti Hedvignek egy lánya is volt, méghozzá Hollóháti Helena. Helena ugyanúgy a Roxfortban tanult, méghozzá anyja házában. Miután elvégezte az iskolát, ellopta anyja híres, bölcsességet adó diadémját, mivel irigy volt az intellektusára. A lány a messzi Albániába vitte a diadémot, hogy anyja ne találhassa meg. Hedvig annyira szégyelte lánya árulását, hogy senkinek, még alapítótársainak sem szólt az egészről. Nem sokkal később Hollóháti súlyosan beteg lett, ágynak esett. Csak hogy még egyszer láthassa lányát életében, félretette az árulást, és megkérte Helena hódolóját, hogy keresse meg, és hozza vissza a lányát. A fiú meg is találta Helénát egy albán erdőben, ám a lánynak eszeágában sem volt visszamenni. A fiú irigyelte szívszerelme szabadságát, és annyira dübegurult a visszautasítástól, hogy leszúrta Helénát. Rögtön rájött, hogy mekkora hibát követett el, így elvette a saját életét is, majd szellemként visszatért a Roxfortba, és azóta a diákok a véres báróként, vagyis a Mardakárház szellemeként ismerik. Hollóháti Hedvig ezután meghalt, sajnos azt nem tudjuk, hogy végül is a lánya szellemével találkozott-e vagy sem. Az örökségét képző diadém, mely bölcsét tette viselőjét, az albán erdőben maradt egészen addig, míg Voldemort horcruxot nem csinált belőle, amit aztán a Roxfortba, azon belül is a szükségszobájába rejtett. A diadémot, és ezzel együtt ugye a horcruxot, Vincent Crack ördögtüze pusztította el 1998-ban. Nézzük is magát a Roxfortos házat, a Hollóhátat. A ház címere egy sas, a címer, és ugye ezzel együtt a ház színei pedig kék és bronz. Fontos megemlíteni, hogy a filmekben a címer állat holló lett, és a bronz színt felváltotta a fehér, és mivel ezen ábrázolás jobban elterjedt, mint az eredeti könyvbéli, így én is ezt használtam az intróban.
de ettől függetlenül hivatalosan még sas és kék bronz címer díszíti a házat. Érdemes még megemlíteni, hogy ezeknek a jelképeknek van egy légi vonatkozásuk, mivel ugye az ég kék, a sas meg tud repülni, így a hollóhátat gyakran hozzák párhuzamba a levegővel. A hollóhátas diákok legfontosabb tulajdonságai az intelligencia, a bölcsesség, a kreativitás, az egyéniség és az elfogadó képesség. Ennek eredményeképp a legtöbb tanulója kiemelkedően teljesít a Roxfordban, egyéni megoldásaik vannak, és igen szorgalmasak is tudnak lenni. Persze mindig vannak kivételek, ahogy azt például Gilderoy Lockhart esetében láthattuk, aki ugye szintén hollóhátas volt. Érdekesség még, hogy más dolgok is összeköthetik a diákokat, például Luna Lovegoodról tudjuk, hogy nem nagyon voltak barátai és sokan szekálták, később mégis ünnepelt lett a Voldemort elleni harc egyik oszlopos tagjaként. Hasonló ember Filius Flitwick professzor, aki mivel félig egy kobold, elképzelhető, hogy fiatal korában lenézték és kiközösítették, ám később mégis egy elismert párbaj és bűbájmester vált belőle. Természetesen a háznak, ugyanúgy mint a többinek, egy szelleme is van, méghozzá nem más, mint a szürke hölgy, másik nevén Hollóháti Helena, akiről ugye korábban is beszéltem. A Hollóhát klubhelysége a Roxforti kastély egyik tornyában található. A tágas és kerek szobába való bejutáshoz nem egy jelszó kell, hanem a kilincs nélküli bejárati ajtón lévő sas kopogtató kérdésére kell választ adni. Ez nem olyan egyszerű feladat, hiszen ezek a kérdések fejtörők és különféle rejtvények, amiket meg is kell oldani, és ha valaki nem tudja rá a választ, annak bizony várnia kell egy olyan emberre, aki tudja. Vagy csak szimplán megvárnia, amíg valaki kijön. Gondolom én. Miután a diáknak sikerült belépni, szem elé tárulnak a boltíves ablakok és a kék bronz színű sejmek a falakon. A klubhelyiség kopolás mennyezetén csillagok láthatóak, amelyek tükröződnek a padlón széterülő éjkék szőnyeg mintájában. A földön asztalok, székek és könyvespolcok találhatóak, valamint a hálókörletekbe vezető lépcső mellett a diákok egy márvány mellszobrot is megcsodálhatnak az alapítóról. Szerencsére a hollóhátat már nem éri annyi előítélet, mint a többi házat, ám ahogy említettem, a kellő figyelmet így se biztos, hogy megkapja. A többi házról szóló videómban elmagyaráztam, hogy kivételek mindig vannak, és nem minden griffendéles bátor és jó, nem minden mardakáros gonosz és rosszindulatú, és mély meglepő, okos és tehetséges hugrabugosok is vannak. Ódákat nem szeretnék már zengeni erről, a videó közben még fel is hoztam egy remek példát, Gilderoy Lockhartot, aki mint láthatjátok a felejtés átkon kívül nem sok mindenhez értett. Egyébként érdemes még megemlíteni Mógus professzort, aki szintén ebbe a házba járt, és bár kitűnő varázsló volt, mint tudjuk később Voldemort szolgálatába állt egy ideig. Természetesen ebből a videóból sem maradhatnak ki a híres emberek, szóval nézzünk néhány hollóhátást, aki sokra vitte az életben. A Harry Potter videójátékokban felbukkant a Hopper és a szerelmi bájital feltalálója is, na ők például hollóhátasok a Pottermore egyik régi írása alapján, de rajtuk kívül Myrtle Warren, ismertem nevén Hisztis Myrtle, Millicent Bagnold, korábbi mágiaügyi miniszter, Filius Flitwick, Xenophilius Lovegood, Garrick Ollivander vagy épp Sibyl Trelawney szintén hollóhátas volt. A Harry Potter könyvekből olyan hollóhátas diákokat ismerhettünk meg, mint Roger Davis, Cho Chang, Terry Booth, Anthony Goldstein, Padma Patil, vagy persze mindenki kedvenc Luna Lovegoodja. Nos, remélem most már mindenki látja, hogy mi kiváló ház a hollóhát. Ami nem maradhat el, hogy kommentekben mindenki jelezze, ha ő hollóhátas, tartsunk egy szép Ravenclaw Pride-ot. Addig is köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóban. Thank you.